Sziasztok! Eskümő témához kapcsolódva még szeretném nektek elmondani, hogy nem csak virágokat kötünk, hanem különböző technikákkal díszített dolgokat is készítünk. Szülőköszöntőnek szoktunk készíteni olyat is, hogy maga egy képkeret, és akkor abba szöveg, és az még plusz bedíszítve virággal, vagy készítünk fadobozokat is. Most megkeresett egy mennyasszony, hogy készítsünk neki fadobozba virágokat, és ő natúrán kérte, viszont ugye nagyon sok technikával lehet díszíteni ezeket a dobozokat, mivel hogy megvesszük natúrán magát ugye a dobozt, és ugye többféle méretben, formában lehet őket kapni, viszont szerintem nagyon szépen föl tudja dobni, hogyha vagy egy kis fémmel, ugye mind a 4 sarkát, vagy kis fa dísszel díszítjük be őket, de egyébként külön lehet kapni hozzájuk ilyen kis zárat is. Ő szét van szedve, egyébként ezt már mi kezdtük el díszíteni, viszont ő még csak alapozva van, és ez a fajta ugye majd gyönyörűen le lesz festve fehérre, kap egy kis aranydíszítést, és ez a zár fog rákerülni az elejére. Nagyon klassz egyébként, mert őt ugye még nyitni, csukni is lehet, van rajta ilyen kis picike kis zárórész, és őt még ide fogjuk majd rakni. Ő is fog kapni majd egy plusz festést, mert szerintem úgy sokkal elegánsabb a fehér, mint például ezen a kis képkereten, és meg tudom nektek mutatni, ő is ugye kézzel készült, fehérre festettük, utána pedig aranyra. Ez egy valódi régiség egyébként, ő egy blondelkeret. Mi turboztuk föl, és mi javítottuk ki a hiányzó részeket, mert hogy elég sok rész hiányzott belőle, szét volt repedezve is, úgyhogy ez nem kis munka, de szerintem nagyon szép lett a végeredmény. Nagyon aprólékos, és sok munkaórát kell beleölni, mert ő belőle is elég nagy darabok hiányoztak, az egyik sarka az kompletten, úgyhogy tudok mutatni nektek egy ilyen félkészet, őt már ugye elkezdtem javítani, ahol ugye a fehér dolgok vannak, ott már ugye van javítva, de viszont még ugye kell rajta dolgozni, nem keveset, mert hogy még a repedések még mindig látszanak, és már ki van toldva azok a részek, ugye, ahol hiányoztak a dolgok, és akkor ő is majd ilyen gyönyörű fehér színt fog kapni, ha egyszer elkészülök vele. Arannyal fogom bedíszíteni, hogyha kíváncsiak vagytok egyébként, hogy hogyan készülnek ezek a dolgok, ezek a felújítások, akkor nagyon szívesen készítünk nektek róla videót. Egyébként van még egy ilyen keretem, az is el van ugye így kezdve a javítása, de mivel még kell javítani, úgyhogy meg tudom mutatni nektek, hogy hogyan történik ez, de nem csak ugye a fehér szép, hanem készítettünk már olyat is, ami szürke arannyal van, egy nagyon régi kis bútort újítottunk így föl, amit itt a boltban használunk. Ő egy szürke színt kapott, és ugyanezekkel a kis fa dolgokkal díszítettük, ő is kapott egy ilyen kis aranyozást, ugye leszettük róla a zárat, és meg lett tisztítva a zár. Igen, ugye meg lett tisztítva, és akkor ő is kapott egy aranyozást, és akkor a tetejére plusz egy kis díszt, és erre egy üveglapot szoktunk rátenni, és itt használjuk a boltban dekorációként, de persze meg is lehet vásárolni. Mi így használjuk a boltban. Úgyhogy ilyen barna volt egyébként eredetileg, csak sokkal kopottabb, úgyhogy ő már egy elég régi darab, ezért is kapott egy kis felújítást. De egyébként díszíthettük volna dekopás technikával is, vagy másfajta ilyen kis fa díszekkel, mert ugye többfélét is lehet kapni. Többet is szoktunk használni. Használtunk egy esküvőn háttérnek egy nagy karikát, az is arany és szürke, mivel ez kék, rózsaszín, fehér dekoráció volt, és oda készítettünk egy nagy karikát, arra egy másfajta minta került, ő egy marha nagy karika. Igen, ezt egy esküvőn használtuk, így bedíszítve, és ugye itt megvettem hozzá ezeket a fa karikákat, ugye itt került rá. Hát belőle egy sima natúr fakarika volt, ugye, amit festettél meg. Igen, le lett festve, és akkor plusz ilyen kis díszeket ragasztottam még rá, és akkor az kapott egy ilyen arany
díszítést, és akkor azokkal a virágokkal lett bedíszítve, amit használtunk ugye az esküvőn is. Szóval ilyeneket is készítünk, ugye bármilyen színben el tudjuk készíteni, mert nekem ez inkább egy legyen, és az legyen szépen bedíszítve, mint az a sok karikás, mert mindegyik már egy kaptafára, nekem nem tetszik egy kis zölddel bedíszítve. Igen, nekem olyan, mint az olimpiai jött karika. Úgyhogy ez szerintem kicsit különlegesebb, mint nem a megszokott. Úgyhogy dekupás technikával is szívesen díszítjük, mert az is nagyon sokat tud rajta dobni. Azt most sajnos készen nem tudok mutatni, mert azokat elvitték. De lehet, hogy esetleg tudni fogsz, mert mivel meg fogjuk mutatni a kész. Fogok majd készíteni, igen, ugye a saját dobozainkat majd fogom készíteni, ők dekupázsolva lesznek. Nem tudom, mikor kerül rá sor, mert sajnos nem sok időnk van. Viszont ezeket a dobozokat majd meg fogom tudni nektek mutatni. Nagyon szabad kezet nem kaptam. Ide majd még egy feliratot kell ragasztanom a tetejébe, egy kis csipkével, ugye így nyitva lesz, és csak fehér virágokat használhatok, ugye fotót küldött a mennyasszony, úgyhogy ez ilyen kicsit ilyen naturális dekoráció lesz. Ezeket majd megmutatom, ha készen van. Szívem szerint én máshogy készítettem volna el, de hogyha ezt kérték, akkor ezt kapják. Ígéretemhez híven megmutatom nektek a kész dobozokat. Ők lettek azok. Egyiket a vőlegény fogja adni az anyukájának, másikat a mennyasszony, és a harmadikat azt nem tudom, hogy ki fogja kapni, erről nem kaptunk információt. Fotó alapján kellett dolgoznunk, viszont elég rövid határidővel, úgyhogy dobozokat szerencsére sikerült szereznem hozzá, amit láttatok is. Viszont szeretünk mindent azért egy kicsit a mi ízlésvilágunkra formálni, mert én nagyon-nagyon lottam benne a virágokat, úgyhogy egy picit megvariáltam, hogy mégis egy kicsit ilyen kis vintage-esebb legyen. Apró virágokat is tettem vele, hogy még elegánsabb legyen az alkalomra, illetve ugye már táblácskához sem volt idő, hogy rendeljek, úgyhogy ezt nekünk kellett megszerkeszteni és kinyomtatni bele a feliratot. Ugye a szöveget azt megkaptuk, hogy ez legyen benne, és ez lett a végeredmény. Hamarosan jönnek is érte, úgyhogy remélem tetszeni fog nekik. Hogyha esküvőre nem tudjátok, hogy mit adjatok a szülőknek, és esetleg Pinteresten találtok valami szép fotót, azzal is nyugodtan bejöhettek hozzánk, és segítünk megvalósítani. Köszönjük, hogy minket néztek, ha tetszett a videónk, dobjatok egy motivációs lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk a következő videóban, legyen nagyon szép napotok, sziasztok!